Jó napot kívánok, én dr. Kovács József vagyok, a Kirko Ezotérikus Szabadegyetem vezetője. Folytatom tovább a párkapcsolati előadásomat, ez a harmadik rész. Tehát, nagyon fontos lépés az, hogy azt az álmot, hogy ideális férfi talál, szedje ki magából. A lovagról, a hősről, a hercegről szóló mese olyan mélyen benne minden nőben, hogy nagyon nehéz kiszedni belőle. De hogyha ő meg akarja javítani a viszonyát a férjével, és fejlődni akar lelkileg és szellemileg, akkor bizony ezt a szép gondolatot a hercegről, hercegnőről jobb, ha kiszedi magából. Sokan a pszichológiában úgy gondolják, hogy igen, fiatalon még úgy jár a herceg 18 és 30 között talán, vagy inkább 18 és 25 éves kor között. És ha a nő nem válta meg az ideális férfit, hanem ezzel is, meg azzal is lefeküdt, akkor már nagyon nem valószínű, hogy kap. De általában is nyugodtan mondhatjuk, hogy nem létezik ideális férfi, mint hogy nem létezik ideális nő sem. Ezt jól tudjuk. Nagyon sok nőnek az a hibája, hogy várja, hogy mikor találkozik végre ideális férfival. Arra gondol, hogy na, majd ha találkozik egy ideális férfival, akkor bizony csodálatosan fogok élni. Csodálatos gyermekeket szülök neki, gazdagságban élünk. Semmi gondom nem lesz, nem leszünk betegek, stb. Közben azért, ha már nagyon kell a szex, akkor elfogadja pár, úgymond nem annyira ideális férfi ajánlkozását. Rövid időre. Nem is szólva az alkohol befolyásoltság vagy egyéb befolyásoltságok alatt történő szexről. Vagy másik megoldás, hogy vár és várja a herceget. Álomvilágában ott van az, hogy milyen férfi partnerre vágyik, hogy kellene, hogy kinézzen, mennyit kell, hogy keressen. Jobb, ha ezeket a vágyakat kitörli az agyából, ugyanis a partnerünket, a férjünket, de a feleségünket is a sors hozza. Azt szoktam mondani, hogy minden ember olyan párt kap a sorsától, amit karmikusan megérdemel. Hiszen a probléma pont ez, hogy mi nem írhatjuk el a sorsunknak, hogy milyen párt dobjon nekünk. Majd dob valakit. Mi legfeljebb azt tehetjük meg, hogy beleegyezünk, vagy nem egyezünk bele. Ennyi szabad választásunk még most is van. A nőnek tehát figyelnie kell a saját gondolkodását, a gondolatait, és ha hirtelen megjegyzi, hogy valami rosszat gondol a férjéről, akkor ezt gyökeresen ki kell írtani a fejéből. Jobban jár. Persze mindez, amit eddig elmondtam, vice versa igaz, tehát igaz a férjére is. Tehát a férjének sem szabad negatívan gondolkoznia, vagy negatívan beszélni a saját feleségéről. De visszatérve a nőkre. Hiszen most női szemszögből nézzük a dolgokat. Amikor a nőben megjelenik a negatív gondolkodás a férjéről, akkor ez annyit jelent, hogy a saját szerencsétlenségét, a saját vágyainak be nem teljesülését mind rá akarja kenni a férjére. Pedig sokkal jobb lenne, ha tudnánk, hogy a vágyaink gyakran azért nem teljesülnek, mert bizony nincsen benne a sorsunkban az, hogy teljesülhetnek. Ezt jól tudjuk. Azonban ismerkedéskor általában csak az ösztöneinkre hallgatunk. Pedig már ismerkedéskor fel kellene ismerni a férfiban azt a tulajdonságot, amit tudunk tisztelni. Hogyha nem, akkor legalább később próbáljuk felismerni, még mielőtt férhez megyünk hozzá. Tehát nem menjünk férhez csak úgy. Mondjuk azért, mert véletlenül lett egy gyerek, stb. Akkor szabad férjhez menni hozzá, ha találunk benne valamit, amit tisztelni tudunk. Bármilyen viharokba is sodor bennünket az élet. Ezekben az esetekben mindig ki tudunk mászni a viharok okozta káoszból, mindig újra fel tudjuk venni a tisztelet fonalát a férjünk felé, és megint újra tudunk normális házas életet élni. A férje is megérzi, hogy igen, ez a nő megint tisztel bennem valamit, megint tisztel engem, és másképpen kezd majd viselkedni. Ha ön tiszteli a férjét, ezt érzik a férjét körülvevő emberek is,
a munkahelyen, a munkatársai, az ismerősei, és a férje is elkezd majd jobban teljesíteni. Jobban is fogja magát érezni a társadalom szempontjából, és nagyobb sikere lesz, amelynek gyümölcseit természetesen a felesége fogja learatni. Köszönöm szépen, hogy megnéztem, kérem lájkoljanak, és iratkozzanak fel a csatornámra, mert akkor a többit gyorsabban megkapják. Viszont látásra!